Január végén folytatódtak a 2016-17. Évi csapatbajnoki küzdelmek az országos és Pest megyei csoportokban. Sikeres tavaszi rajtot vettek a csapataink, és bízunk a további jó szereplésben. NB1-es csapatunk két érdekes győzelmet aratott, és a 4.-5. helyen áll a bajnokságban. Duokor Makói SVS-e Dunaharaszti MTK 5,5-6,5 pont. Dunaharaszti MTK Aqua Arena Kőbánya SC 6,5-5,5 pont. NB1 B-s csapatunk 3 meccset játszott, ebből 2 győzelem és 1 vereség, jelenleg a 4.-5. helyen áll. Magyar sakvilág TSE Dunaharaszti MTK 6,5-5,5 pont. Dunaharaszti MTK Honvéd SE 7,5 pont. Kisújszállási SE Dunaharaszti MTK 5,5-6,5 pont. Pest megyei csapataink eredményei. Pest megyei szupercsoport eredményei. Dunaharaszti MTK Fót 8,5-1,5 pont. Szigetszent Miklós Dunaharaszti MTK 3,5-6,5 pont. Csapatunk az első helyen áll. Pest megyei első osztály eredményei. Vác Dunaharaszti MTK 2,5-7,5 pont. Dunaharaszti MTK Dunakeszi 6-4 pont. Csapatunk a második helyen áll. Pest megyei első osztály eredményei. Visegrád Dunaharaszti MTK 1,5-3,5 pont. Dunaharaszti MTK Pomáz 2-3 pont. Alag Dunaharaszti MTK 2-3 pont. Csapatunk jelenleg a harmadik helyen áll. 2017. január 22-én került megrendezésre a Pest megyei Rapid egyéni sakkbajnokság Dunakeszin. A verseny két csoportban került megrendezésre. A, vagyis az 1900 élőpont felettiek, és a B, 1900 élőpont alattiak csoportokban. A szakosztály versenyzői sikeresen szerepeltek, és mindkét csoportban megszereztük az első két helyet, valamint további értékes helyezéseket is értünk el. A csoport 1900 élő felettiek 12 induló volt körmérkőzésben. Pest megye bajnoka, vagyis első lett Kökény Norbert 9,5 ponttal, második Kovács István 9 ponttal, és harmadik Süllye Kálmán 8 ponttal. Senior kategóriában első lett Fodré Sándor, második Maráci Enőkő, harmadik Schubert Gyula. B csoportban, vagyis az 1900 élő alattiak 18 indulóból és svájci rendszerű lebonyolításban első lett Botos József 8 ponttal, második Ruska Zoltán 6,5 ponttal, harmadik pedig Vas Tamás 6 ponttal. Ifjúsági játékosaink közül Kökény Norbert, Lengyel Andrea és Baski Barnabás korcsoportjukban a megyei diákolimpiai döntőben sikerrel jutottak tovább az országos döntőbe.